Most cserélte a Fanni meg a Réka. Nyugodtan! Már azt keresed, hogy én mit fogok mutatni. Jó lábon vagy, csak kifelé kell tartani. Föl a fejed! Nézz el, kicsit följebb a kéz! Följebb a kéz, lenne a sarok. Úgy. Ez jól ugrik ez a kis ló. Rendezed a lovat. Jól ugrik ez a kis ló, szívesen. Fölvesz, átugrat, és már néz előre. Itt eléggé elmentünk a susnyásba. Ez nem fér bele az alapidőbe. Tessék számolni. Egyenesen fölvenni. Egyenesen. 5. Hamarabb is sikerülhetett volna.